Kedves vendégeink, hölgyeim és uraim, megkérem önöket, hogy ünnepségünk kezdetén énekeljük el közösen a himnuszt. Kedves vendégeink, hölgyeim és uraim! Békésváros önkormányzata és a Békésvárosi Kulturális Központ, Könyvtár, Múzeum és Sport Nonprofit Kft. Nevében szeretettel köszöntöm Önöket a Magyar Kultúra Napi ünnepségen. A Magyar Kultúra Napját 1989 óta ünnepeljük január 22-én, arra emlékezve, hogy Kölcsey Ferenc immár 201 éve 1823-ban ezen a napon fejezte be a himnusz kéziratát. E nap tiszteletére az ország számos pontján rendeznek ünnepi programokat, koncerteket, irodalmi esteket, színházi előadásokat, kiállításokat és adnak át elismeréseket. Intézményünk is évről évre kiemelt feladatának tekinti, hogy méltó megemlékezzen e jeles napról. Tisztelettel felkérem Kálmán Tibor urat, Békésváros polgármesterét, hogy mondja el ünnepi köszöntőjét. Tisztelt vendégeink, kedves hölgyeim és uraim! Ma, amikor gőzelővel zajlik a világ uniformizálása, amikor már nemzetközi szinten közölnek elvárásokat, irányokat, már napi kérdéssé vált a nemzeti lét, a szellemi szuverenitás kérdése. Úgy az értékrend, mint a kultúra szempontjából az olvasztó tégely effektus működik. Nem érdeke a pénzvilágnak az önálló, önmagát meghatározni képes nemzet léte sem. Európa nemzetcsoportjainak tengerében mi, magyarok, talán egyedül állunk, egyedül küzdünk, amit sokszor említettünk már hátrányként, sőt, egyfajta csapásként is. Ám ha meggondoljuk, épp magyarságunk, szellemi, kulturális örökségünk mentén voltunk mindig is képesek újra meg újra definiálni magunkat. Fennmaradni olyan erőkkel szemben, melyek a fizikai, a számok törvényei szerint fölénk magasodnak. Ezen küzdelmünk ereje, forrása, megtartó egysége nem más, mint a magyar kultúra maga. Az a kultúra, amely ma is csodálattárgyát képezi szerte a világban, mely értékek, szellemi kincsek hosszú sorát adta Európának, sőt a nyugati világnak. Ezen kulturális örökség erejét mutatja, hogy egyik ideológiának sem sikerült felemésztenie. Hajnították erre, arra színezték, fakították, vérmérsékletük szerint, de nemhogy eltörölni, még megkerülni sem igen tudta senki a világtörténelem során, a világtörténelem forgó színpadán. A mai nap, a Magyar Kultúra Napja egyben őseink, elődeink napja is. Azoké, akik reánk hagyták ezt a mérhetetlen kincset. Ám az örökség önmagában egy múló pillanat, elfogyó, szétmáló káprázott, mindazok kezében, akik nem képesek azt tovább megtartani, sőt, gyarapítani. A magyar kultúra egy olyan fa, melynek gyökerei csak nem az időtlenség homályában erednek. Törzsét művészek, alkotók, tudósok sora tartja, lombjai pedig mi magunk vagyunk. A fény felé forduló jelenkor. Mindaz, amit kultúránk üzen, ma nekünk kell élő valósággá teremtenünk, majd tovább is adnunk. És ebben a nemes munkában élve ma meg kell köszönnünk intézményeink, kulturális tereink, egyesületeink, szervezeteink és művészeink munkáját is.
Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki Békésvárosért, a magyar nemzetért bárhol is tesz, akár kicsiben, akár nagyban, mert úgy gondolom, hogy ahogy mindenkor a városunk ereje az, hogy összefogunk, így a kultúra területén is mindig megfogjuk egymás kezét, és mindig összefogva együtt fogunk a továbbiakban is dolgozni, úgy, ahogy eddig tettünk. Én nagyon örülök, hogy ma itt lehetünk együtt ebben a szép teremben, ez is egy épített kulturális örökségünk, és az egész városunk is remélem, hogy ugyanígy együtt fog fejlődni tovább. Köszönöm szépen! Kedves vendégeink! Békésváros büszke hagyományaira, kulturális értékeinek megőrzése mindig is kiemelt figyelmet fordít. Elemes feladat megvalósításában a városban működő Belencéres Néptánc Együttes példamutató szerepet vállal. A Belencéres Néptánc Együttes 2005-ben a helyi művészeti iskola akkor már több éve táncoló néptáncos növendékeiből alakult. A felnőtt táncegyüttes mellett több utánpótlás csoport is gondoskodik a jövő belencéres táncosainak neveléséről a Szokolai Sándor Alapfokú Művészeti Iskola keretein belül. Az együttes Békés megyei Prima díjat és Békés város által adományozott Civilek a Városért díjat, valamint a Békés megyei önkormányzat által alapított Közösségért díjat is átvehette az elmúlt évek során. 2023. júliusában Békésváros helyi értéktárába is bekerült az együttes. Fennállásának 19 éve alatt számos hazai és nemzetközi sikert könyvelhetett el. A táncosok jártak többek között Csehországban, Lengyelországban, Olaszországban, Portugáliában, Törökországban, Bulgáriában és Kínában. A Belencéres fenntartója Békésváros és az által alapított Belencéres Néptánc Együttesért Egyesület. Az együttes célul tűzte ki a Kárpát-medence magyar és nemzetiségi táncainak hagyományainak ápolását. Művészeti vezető Okányi Mihály. A most következő műsorszámban mélykeréki táncokat láthatunk Balikó Ágnes, Kürti Szilvia, Németh Zsuzsanna, Lipcsei Balázs, Kis Zoltán és Kovács Attila előadásában. Thank you.
Kedves vendégeink! A mára meghirdetett Lélekemelő című műsor összeállítás Komlósi Kata előadó művész hirtelen megbetegedése miatt elmarad. Ünnepi programunk zárásaként így Balázs Csongor és Nádra Kiti színművészek Bájoló című műsorát tekinthetjük meg. Fogadják őket sok szeretettel! Kezdjetek el élni, hogy legyen mit mesélni, majd az unokáknak, mikor körbeállnak, mikor körbeállnak, az ágyaton ugrálnak, hogy legyen mit mesélni, kezdjetek el élni. Kezdjetek szeretni, hogy legyen mit nevetni, milyen bolond voltam, hogy neked udvaroltam. Neked udvaroltam, az öledbe borultam. Többé el sem tudtam menni, kezdjetek szeretni. Kezdjetek nevetni, csak semmi melodráma, senki bele nem halt még komédiába. Vacsok színészek, az élet a tiétek, hát minek ölre menni, kezdjetek szeretni. Jó néha sötétben a holdat nézni, hosszan egy távoli csillagot igézni. Jó néha fázni, semmin elmélázni, tavaszi esőben olykor bőrigázni, teleszája lenni, hangosan nevetni, jó néha magamat csak úgy elnevetni, sírni, ha fáj, remegni, ha félek, olyan jó érezni, hogy élek. Kezdjetek el élni, hogy ne kelljen félni. Az utolsó órában, mikor már megbántam, ezerszer megbántam, hogy oly sokáig vártam, hogy elmúlt az élet, kezdjetek el élni. Alszik a szív, és alszik a szívben az aggodalom. Alszik a pókháló közelében a légy a falon. Csönd van a házban, az éberegések a pargán. Alszik a kert, a faág, a fatörzsben a harkán. Kasban a mély rózsában a rózsabogár, alszik a pergő búz a szemekben a nyár, alszik a holdban a láng hideg érem az égen, föl kell az ősz és lopni lopakszik az ében. Oh.
alszik a szív, és alszik a szívben az aggodalom. Alszik a pókháló közelében a légy a falon. Csönd van a házban, az ébereg érsek a pargán. Alszik a kert, a fa ág, a fa törzsben a harkály. Rasban a mély rózsában a rózsabogár. Alszik a korban a rúz, a szemekben a nyár. Alszik a holdban a láng, hideg érem az égen. Föl kell az ősz, és lopni lopakszik az ében. Rasban a mély rózsában a rózsabogár. Alszik a perdő búz a szemekben a nyár. Alszik a holdban a láng, hideg érem az égen. Föl kell az ősz, és lopni lopakszik az ében. Hát rossz vagyok, szótlan, borús, hideg. Bocsáss meg érte, hisz ha tudnám, a világ minden fényét és melegét szórva adnám. Kastélyokat, pálmákat, táncokat, ibolyákkal a téri rivérát, vagy legalább egy-egy dús, összebújt boldog órát. De most oly nehéz. Most egy sugarat se tudok hazudni, se lopni. Vergődő és fénytelen harcokon el kell kopni. Az Antikrisztus napjai ezek, csillog a világ szörnyű aranyszennye. Röhögő senkik, balkörműk azok szállnak mennybe. S én lent vergődöm, és nem tudja más, hogy csöndem íjén milyen jajok égnek. De légy türelmes, jön még ideje szebb zenéknek. Csak légy türelmes. Maradj, míg lehet váró révem, virágos menedékem. Most állarc van rajtam, zord és hideg, de letépem. Vagy szeliden, míg elfutja a könny, öletbe hajló arcomról lemálik. S te ringatsz, ringatsz jó térdeiden, mint halálik. Muzsikás romlás, falam ellened, örök omlás, tüledék árnyán ringatózom, lehelletedbe burkolózom. Mindegy, szeretsz-e, nem szeretsz-e, szívemhez szívvel keveredsz-e. Látlak, hallak és énekellek Istennek, tégedet felellek. Hajnalban nyújtózik az erdő, ezer ölelő karja megnő. Az égből a fényt leszakítja, szerelmes szívére borítja. Nem szeretsz-e, szívemhez szívvel
keveredszel. Látlak, hallak és énekellek Istennek. Égedet felellek, hajnalban nyújtózik az erdő, ezer ölelő karja megnő. Az égből a fényt leszokítja, szerelmes szívére borítja. Kísért egy emlék, űz, sanyargat. Erőtlen vagyok elfeledni. Úgy fáj, ahogy csak szégyen fájhat, mit nem tudott meg soha senki. Fáj, mint a legelső kudarc és az első börtöné jarabnak. Fáj, ahogy kedvesük emléke fáj azoknak, kik megcsaladtak. Csitulj kín, gyógyulj gyötrelem, enyhüljetek hajdan keservek. Hadd vigasztalódjék Szilaj szenvedésében az a gyermek. Hadd mosolyogjon végtire, ki évek óta sír bennem bomoltan. Az a szomorú, az a szép, az a kifosztott gyermek, aki voltam. Így történt. Gőzölgött a föld. A futó felhők szügye szinte lángolt. A szelek szinte sírtak odafönt. Hűvös tavasz volt. Délután volt. Anyácskám, az én édesem, orrom hegyéig pókált a kabátba, hogy legelőször útnak engedett tavasz nézőbe, vígficánkolásra. És én száguldoztam részegen a nedves kérgű fák között a parkban. Bakancsom alatt korhat gesztenyék roppantak szét a fellazult avarban. Nyargaltam, mint a fellegek, vagy mint ki felhők hátán vágtat. Míg lent a parton megláttam a föld kék szőnyegét, az első ibolyákat. Izmomban még a mozdulat, szívemben még a mondhatatlan hittel hálával áradó öröm, ahogy én ott akkor megtorlottam. Olyongó kedvel térdeltem neki, hogy valamennyi kékségét a kertnek ölembe szedjem, és elvigyem anyámnak, az én édesemnek. És téptem mohón szótlanul, arrább és arrább kajtatván a parton. Nehogy az ernyős levelek között egyetlen egy is ott maradjon. És amikor végre kiráztam a kék tavaszvirágzást anyácskám ülébe, amikor kiszórtam a virágözönt, hasadj meg, föld! Hasadj meg, föld! Két szörnyűséges pofont kaptam érte. Miért? Kérdeztem akkor is. Miért? Tűnődöm ma is gyakran. Miért is? Attól fogva én örökre nyomorék maradtam. Miért is? Oly váratlan ért, mint a szétpattant volna fönt az égbolt. Miért? Anyácskám azt mondja azért, mert nem enyém volt. Nem enyém volt. Mert nem enyém volt a virág, amit a vénligetben téptem. Kié volt hát? Kinek rovom hát azóta kínom, lázam, szenvedésem? Kié volt? Anyám azt beszélte, hogy senkié. Hogy mindenkié, másé, a lustafényé, a földi, a városi, a lányoki, a lassú hervadási. Jaj, hányszor, s hányszor lázadoztam a furcsa válaszon tűnődve. Hogy is van ez? Mindenki, de nem téphet senki sem belőle. Hogy is van ez? Hiába volna. Közkincs, de nem lelhetni kulcsát. És szörnyű gyanú él azóta bennem, hogy mindez csúfság, áltatás, hazugság. Így volt. Minek gondolni rája? Régen volt már ez, nagyon régen. Miért gyilkol hát? Miért búsít egyre? Miért őröl az a régi szégyen? És halk válasz kér szívemben, mint hogy nehéz 22 éven által ez írta és intézte sorsom mindent lebíró jóslatával. Mert barátaim,
megfakult az emlék. Felnőttem. Szót is értek végre. De akárhányszor én virágot hoztam, én mindig pofont kaptam érte. Én nekem mindig szemrehányták, hogy közös kincs az, mit a rét elém szórt. Pedig én leltem. Pedig én találtam. Pedig enyém volt. Mindenyém volt. Kérdést, hogy szeretsz, neki szegeztem én a kikötőben. Mikor indultam én Dél-Afrika felé, úgy fél négy felé, amikor a nap forró, indul a hajó nyár délután, kérdezem, szeretsz-e? Őszes férfi, sapkáján aranysár, nyári délután, indulás előtt. Most ez vagyok én, s a másik az te vagy. Ami történt végig, az feled is veti. Minden álmomban, százféle változatban, te vagy velem. És mindig te segítesz. Százféle változatban te vagy velem. És mindig te segítesz. Te segítesz. Meggyújtom a lámpát. Ébredés után még egy kicsit. Találom magam, az a fogoly vagyok, számom 307, aki megszöki üldözőit egy kis utcában lerázza. Csenget egy helyen, s te nyitsz rá ajtót. Jössz megint velem, de ezúttal sötét van. Téteink alatt ropog a kavics, és egy kastély felé, ami úgy szintén sötét. Csak a másodikon látni lámpát, ami függ a szemük, még az óvatos cipők. Csak az utat lesik, úgy megyünk ott. Te vagy velem, nincs mindig, te segítesz. Százféle változatban, te vagy velem, nincs mindig, te segítesz. Segítesz.
Rebbenő szemmel ülök a fényben, rózsafa ugrik át a sövényen, ugrik a fény is, gyűlik a felleg, surran a villás, már feleselget, s már feleselget. Mondhatom el senkinek. Elmondom hát mindenkinek. Próbáltam súgni szájon is fülön, mindnyájatoknak egyenként, külön. A titkot, ami úgyis egyre megy, s amit nem tudhat más, csak egy meg egy. A titkot, amiért egykor titokban világra jöttem, vérben is mocsokban. A szót, a titkot, a picin csodát, hogy megkeressem azt a másikat, s a fülébe súgjam. Add tovább! Nem mondhatom el senkinek. Elmondom hát mindenkinek. Mert félig már ki is bukott, tudom, de mindig megrekedt a félúton. Az egyik forró és piros lett tőle, ő is súgni akart, csók lett belőle. A másik jéggé dermedt, megfagyott. Elment a sírba, itt hagyott. Nem mondhatom el senkinek. Elmondom hát mindenkinek. A harmadik csak rám nézett hitetlen. Nevetni kezdett, és én is nevettem. Gyerekkoromban elszántam magam, hogy szólok Istennek, ha van.
De nékem ő meg nem jelent égő csipkefehérben, se borban, se kenyérben. Vártam rá sóvár irigyen. Nem méltatott rá, hogy őt higgyen. Nem mondhatom el senkinek. Elmondom hát mindenkinek. Hogy fájt, mikor csúfoltak és kínoztak. És sokszor jobb lett volna lenni rossznak. Mert álom a bűn és álom a jóság. De minden álomnál több a valóság. Hogy itt vagyok már, és még itt vagyok. Tanúskodom a napról, hogy ragyog. Én Isten nem vagyok. Nem egy világ, se éjszakfény, se aloé virág. Nem voltam jobb, se rosszabb senkinél. Mégis a legtöbb. Ember, aki él. Mindenkinek rokona, ismerőse. Mindenkinek utódja, őse. Nem mondhatom el senkinek. Elmondom hát mindenkinek. Elmondom én. Elmondanám, de béna a kezem is dadog a szám. Elmondanám az út, hová vezet. Segítsetek hát, nyújtsatok kezet. Emeljetek fel, szólni, látni, élni. Itt lent a porban nem tudok beszélni. A csörgőt eldobtam, és nincs harangom. Itt lent a porban rossz a hangom. Egy láb mellemre lépett. Eltaposta. Emeljetek fel a magosba. Egy szószéket a sok közül kibérlek. Emeljetek fel a lépcsőjére. Kérlek. Még nem tudom, mit mondok majd. Nem én. De úgy sejtem, örömhírt hoztam én. Örömhírt. Jó hírt. Titkot és szivárványt. Nektek, kiket szerettem. Álván tátott szemmel, csodára várván. Amit nem mondhatok el senkinek, amit majd elmondok mindenkinek. Értünk, ha mindent jól vigyázz.
Köszönjük Balázs Csongor és Nádra Kitti színművészek színvonalas előadását. Kedves vendégeink, köszönjük, hogy jelenlétükkel megtisztelték ünnepi rendezvényünket. További szép napot kívánunk Önöknek, viszontlátásra!